Ez egy pédovin fegyver, ezért nem annyira kéne használni, mert akkor pédovines vagy. Sziasztok, én Rivals Pro vagyok. És a mai videóban meg fogom mutatni a fegyvereket, hogy mikor kell használni, melyik mappokon. Az első. A Paintball Gun. A Paintball Gun ez egy igazán pédovines fegyver, ami az update-en jöttek pár új dolgok, mint például a szkópolyás felett most már lehet flashelni az ellenséget, és a lövések is már vannak nekik aimbotjuk, tehát hogyha ide lősz, akkor lehet így headshotolni, de egy pici baj van azzal, hogy mivel ez egy pédovin fegyver, ezért nem annyira kéne használni, mert akkor pédovines vagy. De ritkán lehet azért használni, például a arénában, vagy pedig a stationen, vagy pedig a crossroads-on, mert ott is van aimbotjaid.